Kinga vagyok. Mivel tudok segíteni? Jó napot kívánok, Pál Zsolt vagyok. Én itt állok egy utcasarkon. Először is egy pozíciót szeretnék küldeni, hogy jó helyen állok-e. Én itt egy tintapatronos boltot keresnék. Igen, azt írja, hogy Budapest Angyalföldi út 43, a 13. kerületben. Tehát a tintapatronboltot keressük, és valóban látom, hogy egy utcasarkon áll. Jó, így jól tartom? Igen, így tökéletesen tartja. Ez még a lakóháznak az épülete. Igen, és itt álljunk meg. És ő lesz a patron, és nyomtatóbolt, ki is van írva. És rögtön szemben lesz a bejárat. Mindjárt visszahívom. Jó napot! Jó napot kívánok! És ugyanilyet szeretne? Igen. Jó. És most el is viszi? Hát, van. Aha. Van. Jó, akkor holnap reggel szerintem délelőtt környékén. Bármikor 9-től 6-ig itt leszek. Jó? Jó, rendben. Hát nagyon örülök, hát komolyan. Na akkor holnap jövünk akkor. Várni fogom. Jó, köszönöm, csókom. Isten áldja. Csókolom, kész csókom vissza. A távszemszolgáltatás ez egy applikáció, ami ingyen letölthető mind Android és mind iOS rendszerekre. A felhasználó elindítja az alkalmazást, és létrejön a kapcsolat az operátorral, aki a látásában segít a felhasználónak. Ezen kívül lehetőség van arra, hogy a helyzetét megadja az operátornak, és az operátor így le tudja ellenőrizni, hogy egy térképen, hogy hol van éppen a látássérült, és egy esetleges eltévedés esetén vagy üzlet keresésénél ez a funkció ez jól használható. A célunk volt, hogy azontól, hogy egy szolgáltatást biztosítunk a látássérülteknek, úgymond rávegyük őket arra, hogy ezt a digitális világba belépjenek. Saját készülékkel is lehet csatlakozni, és ugye nem csak az egyesületi tagok csatlakozhatnak, hanem minden olyan látássérült személy, akinek szakorvosi, szemorvosi igazolása van arról, hogy ő látássérült. Távszemszolgáltatás. Üdvözlöm, Kinga vagyok. Mivel tudok segíteni? Jó napot kívánok! Kriszta vagyok, és az az igazság, hogy kicsit elnyomtam véletlenül a kávégépet. Meg tudnánk-e nézni, hogy mit ír ki a képernyő most? Azt írja, hogy szürítse ki az asztaltól. Itt vagyok, próbáljuk meg akkor megnézni most a képernyőt, hogy most... Rozzák Gábi, ő lesz az extra elő. Jó, szuper! Nagyon szépen köszönöm! Viszont hallásra! Az operátorok munkaidőkeretben dolgoznak, 12 órás munkaszakban váltják egymást, és 0-24-ben hozzáférhető a szolgáltatás. Van olyan nap, amikor több mint 100 hívást is regisztrálunk, nyilván van olyan nap, amikor lényegesen kevesebb. Vannak napszakok, amikor elég népszerű az operátori központ. A nappali időszakban 3-4 ember dolgozik, éjszaka pedig 1-2. Távszemszolgáltatás. Üdvözlöm, Kinga vagyok. Miben tudok segíteni? Üdvözlöm, segítséget szeretnék kérni, itt vagyok egy mosógép előtt, és a gyors mosást szeretném én itt beállítani ezen a tárcsán. Jó, rendben. És már látom is itt a tekerőjét, ahol a programokat kell kiválasztani, és biztos, hogy balra kell tekerni, rögtön nézem, hogy mennyi. 1, 2, 3 és 4. És ő lesz most a rapid. Ő 30 perces mosás. Jó, rendben, én köszönöm szépen a segítséget. Én is. Nagyon köszönöm, hogy hívott. Én köszönöm Szép napot szépen. kívánok. Viszont kívánom, köszönöm szépen. Viszonthallásra. Köszönöm, viszont hallásra. Látást adunk, nem tudást. Tehát, hogy ez nagyon fontos szlogenje a távszemnek, hogy ugye ez a 9 operátor nem ért egyformán mondjuk minden esetben a műszaki dolgokhoz, nem értenek egyformán mondjuk a főzéshez. Van lehetősége az operátoroknak arra, hogyha úgy ítélik meg a helyzetet, hogy ők nem tudnak segíteni, akkor egyszerűen elmondják, hogy ez nem tartozik a távszemszolgáltatás keretei közé. Tehát adott esetben például föl lehet neki olvasni egy bírósági végzést, de nem feladata értelmezni az operátornak. Távszemszolgáltatás. Üdvözlöm, Kinga vagyok. Miben tudok segíteni? Jó napot kívánok! Kriszta vagyok.
és abban szeretnék segítséget kérni. Van egy joghurt, szeretném, hogyha megnéznénk, hogy meddig jó. Igen, és rögtön nézem, szeptember 28-a van rajta. Hát akkor ennek már sajnos még jó, hogy megnéztük, azért ez most így nagyon hasznos információ, úgyhogy ezt nem fogjuk akkor elfogyasztani. Nagyon szépen köszönöm a segítségét. Én is. Nagyon Köszönöm. További szép napot kívánok én is. Viszont hallásra. Maga a pályázat elég komoly űrt pótolt ki egyébként az eszközök hozzáférhetőségében. A pályázat keretein belül 800 darab iPhone lett kiosztva a látássérültek számára, ami egyébként azt is magával hozta, hogy szükség volt mentorokra, akik az eszközöket betanítják, mert itt sokszor idős látássérültekről van szó, akik most kaptak először okos készüléket, és meg kellett tanulniuk a kezelésüket. Az a megtiszteltetés ért minket, hogy a tesztcsoportba belekerültünk, tehát mi már azelőtt tesztelhettük ezt az alkalmazást, mielőtt publikussá vált volna, és erről hát pontosan listát vezettünk, elküldtük, tehát ezt úgy csináltuk, mint egy úgymond tesztelő vagy fejlesztő feladatot. Mivel mi ketten élünk látássérültek együtt, így nem mindig van módunk arra, hogy valakihez fussunk, hogy átmenjünk a szomszédba, akár a borítékot, akár a bármi egyebet megnézetni. Ha valamit lejt az ember, és van olyan, hogy nem találja meg, kúsztunk, másztunk mi is már az asztal alatt valami után például. Jellemzően a gyors segítségnyújtások a legelterjedtebbek, hogy lejtettem valamit, meg kéne keresni, a szavatossági idő kérdése, vagy hogyha a postás hoz egy levelet, hogy kitől jött ez a levél, nem is feltétlenül olvastatják föl, de hogy legalább tudják, hogy kitől jött. Napot kívánok! Egy pénzt szeretnék én megtudni, hogy ez hány forintos. Igen, és látom is, hogy ő egy 5000 forintos. Jó, köszönöm szépen, és én még egy pénzt szeretnék megtudni. Igen, látom őt is, ő pedig egy 1000 forintos. Jó, rendben, köszönöm. Nagyon köszönöm, hogy hívott. Jó, én köszönöm Szép napot szépen, kívánok. viszont kívánom, késcsókon, vissza le. Eleve ez ad a látássérült embernek egy önállóságot, ami szerintem egy elképesztő nagyon jó érzés, hogy nem az van, hogy állandóan valakinek szívességet kérni, segítséget kérni, hanem ez a szolgáltatás azért van, hogy a látássérült embereket kiszolgálja, segítse. Ez nem egy szívesség, hanem ez egy komoly, fizetett, biztonságos szolgáltatás. Távszemszolgáltatás. Üdvözlöm, Kinga vagyok. Miben tudok segíteni? Jó napot kívánok, én Kriszta vagyok, és megfordítom a telefont, hogy lássuk egymást, vagy hát, hogy lásson engem. Igen, látom ön. Jó, akkor így jó távolságban vagyok? Az az igazság, hogy én csak egy nagyon rövid sminket szeretnék elkészíteni, fölraknék egy alapozót, egy nagyon kicsi pirosítót, meg egy kis rúst, akkor én elkezdem csinálni, és majd közben kérdezek, jó, hogy valamit korrigáljunk-e még. Jó. Jó, na most akkor nézzük meg, én most fölraktam az alapozót. Mindenhol egyenletesen. Jó, tehát akkor így már a szemem alatt a karikák már nem olyan feltűnők, vagy nem látszik olyan. Nem, egyáltalán Jó, nem. jó, most ez egy pirosító lesz. Nem tudom, mennyire látszik, hogy a két kezemben van két fél gömb. Följebb emelem. Igen, így most már látom mind a kettőt, igen. Szépen. Jó, köszönöm. Akkor ebből kenünk egy kicsit. Jó. A bal orcáját fordítsa még a telefon felé. Igen, itt most látom, most a másikat. Teljesen egyforma. Jó, hát Tehát nagyon- azonos árnyalatú Jó. mind a kettő. Köszönöm szépen, és akkor csak egy kis rúst fogunk tenni. Jó, rendben. Jó, hát nézzük meg ezt akkor. Nem tudom, hogy így látszik-e. Tudom, hogy ez egy kicsit ilyen csillámos is, tehát hogy nem olyan erős Olyan szín. fényes, sillámos hatása van. Jó, hát nagyon szépen köszönöm a segítségét. Köszönöm, viszont hallásra. A legtöbbet talán a személyes kommunikációban tudja nyújtani ez a program.
illetve az egyéb funkciókban. Például a felolvasást segíti az, hogy ki tudja merevíteni az adott képet az operátor, tehát jobban rálát az adott tárgyra, szövegre, amit én megmutatok neki. Akkor a kamera segítségével interaktívan tudunk beszélgetni, hiszen egy felolvasó program egy dolgot tud csinálni, felolvas egy adott szöveget, az operátor viszont segít nekünk láttatni, mondjuk úgy, hogy a lényeget kiemelni az adott szituációban. Egy szóval tudnám kifejezni a függetlenségünk, és ez nagyon fontos. Időtakarékos mindenféleképpen, és függetlenné tesz. Tehát megadja azt a szabadságot, hogy a nap 24 órájában bármikor, ha nekem kérdésem van, vagy ha szükségem van tényleg segítségre, akkor fel tudom őket hívni, és segítenek.